Sziasztok! Ez a TheFaceOut, én Gergő vagyok, és itt van velem Tomi is. Sziasztok! És újra tolunk egy kis Hogwarts Legacy-t. Remélem jól telt a hétvégétek, és hamar elment ez a hétfő, és nem volt túl veszélyes. Úgyhogy ha az volt, akkor egy kicsit most lazuljunk. Hollywoodú. Arra gondoltam, hogy mai nap akkor egy kicsit körbejárhatnánk a Roxforti várat, és kint kalandoznánk egy picit. Gyűjtögetnénk, stb. Meg másodlagos küldiket lehetne csinálni. Az előző két streamben elég erősen ráfeküdtünk a fő küldetésekre, úgyhogy most egy kicsit ilyen lazulósra venném. Mondjuk tetszik nagyon a cím is, hogy kenjünk össze mindent varázslattal. Mindent össze is fogok kenni. Kenjed csak. Mindenki szőrös állatot összevarázslatozok. Ezt hagyjuk, hogy én mire asszociáltam, jó? Azt tudom, hogy te mire asszociálsz. Jó, oké, adjuk. Na, nézzünk gyors egy mappot. És Nettivel is majd itt kint kell beszélni. Nem tudom, ide el tudok jönni? Nem, ez még nincs meg, úgyhogy muszáj lesz kiszaladnom. Szóval, hogy tényleg milyen rohadt nagy ez a térkép, hallod? Ezt nézem. Ja, az mit csinál? Ó. Forog a keszeg néni, de aranyos. Keszeg néni. Igen. Viszont ha minden igaz, akkor kicsit állítottam a grafikán is, ugye legutóbb eléggé akadtunk. Valamiért visszaállította ultrára nekem, a 1660 Ti-ra. Úgyhogy az volt a probléma. Valószínűleg. Így nem tudta a videókártya ezt egy mire vélni. Igen, sajnos az nem a legszombosabb. De remélhetőleg ez nem sokára megszűnik. Jaja. Handy resource indeed, your field guide. Tökök. Lehet tökölni. Lesz itt annyi gyűjtögetni való. Lehet valami jó kis kenőcsöt csinálni belőlük? Vagy ez nem az a játék? Gombakrémet? Aha. Távolban egy kicsit az a híd meg volt rogyva, egy hangyányit. Volt hullámos. Jó az. Nem. Figyelj. Roxfortos. Átmegy azon még minden. Nem kell beszarni. Valóságban azért én beszarnék, hallod. Lehet, hogy egy kicsit, hogy is mondjam, csak szédülnék. Jaj! Tudom már, mit akartam. Na. A dudavirág. Nem ez. Hanem ugye néztük a Deluxe Editionnek a cuccait, és ha minden igaz, akkor itt lehet megváltozni. Aha. Ugye ezért nem találtam a múltkor ezeket a cuccokat, mert ezek nem felszerelések, hanem a felszereléseknek a kinézeteit
tudom megváltoztatni. És ezeket lehet átlőni másra. Az igen. Sötét tudományok, mack. Én vagyok a Ghost a Call of Duty-ból. Hogy tényleg úgy néz ki. Jó, mondjuk ezt a sitykát, ezt nem cserélem le. Semmi pénzért. De valami... Mert ugye róbokat kaptunk még. Legendary kép. Ez volt az egyik, amit kaptunk. Na ne. Szopac. Hát ez mennyire kurva jól néz ki. Adj már rajta. Ez kurva jó. Nyilván hülye, ez a fingos koponyás a legjobb. Annyit teszünk fingos koponyás. Ott gőzöleg. Jó. Hát meg egy ilyen csecse pullover. Fingos koponyás hallott ezt. Jeremiah stilóba lett rakva. Jó van. Mindjárt más. Jobban folyik a élet. Nem, már ez nem a Hagrid háza? Nem, de? Elég olyan. Csibe. Ez a Hagrid csibéje? Hagrid akkor még nem létezett. Biztos itt van valahol. Itt, ez az. Ez a Hagrid tojás. Ebből fog kikelni. Hagrid tojás? Csak meg kell dörzsölni, aha. Na hajrá, így belerúgsz, az így... Nem az volt benne. Jaj. Itt vannak dolgok. Igen, csak 11 percen megy a stream, azt már szarrá rögtem maga. Ami szart találtam, aha. Revelio. Van egy lapocska. Ezt köszörülni. Ja, ezek a pedálusnak a szerszámai. Szerintem nem. De összevarázslom akkor se. Revelio. Van még itt valami? Nem tudom, kandallóba. This looks intriguing. Nem, ott nem volt. Legalábbis nem láttam, de mindjárt megnézem újra. Ja, mondjuk szartam, van, elég tudom. Igen. De nincs semmi. Viszont itt van valami érdekes. Ez egy barlang? Porklum juice. Ez mi a töcs? Kijön belőle a tüske. Hát ezek ilyen gombakukacok. Ó, néz ki. Bökös gombakukac. Ezt meg tudjuk lebegtetni? Nem tudjuk meglebegtetni. Ja, ne, tüzelni kell. Incendio. Letüzeltem. Ja. Nem. Ott mutatja a tüzet. Nem történik semmi. Ha lehet majd később vissza kéne jönni. Lehet. Megnézni. Jó, hát rájövünk, hogy micsoda. Még most nem. De itt valami ég. Jó, össze-vissza szórakozik ez a kocka, nem hiszek neki. Át akar verni. Bűvös kocka. Piócalé. De finom.
Minden gombát megeszek. Senki se csodálkozza, hogy Persze a gombázza. rottyál ezt tágulva a pupillám. Nem azért van. Bevert a gondba. Ide is izékkel. Az Alahomóra. Közben eszembe jutott. Homokóra. Alamohóra. Ja, azt vágom én. Hello, sir. Csak úgy What do you hangzott. sell here? Hello, I'm Ja, maar nem Jalal tudok Singh, beszélni. and this is my potion shop. I can answer any questions you have about the town. What do you Nézzük, have mit for sale? árulsz. What can I help you with today? Tessék gomba. Hát ez nem, hát ez nekem is van. Nekem is van gombám. Ja, ez elég szarul hangzott, de See you again sometime. nem olyan gomba. És ezt te értetted félre, de. I never thought Ramrock's loyalists would go this far. Mit mondál? Pardon me, is everything all right? Hardly. I've just lost my business and almost my life. You'd best look elsewhere for wares. I've nothing to sell now. I never thought it'd come to this. Be on your guard. Ranrock and his loyalists will spare no one. They attacked you? Oh, Ranrock has no patience for goblins who won't join him. While I too would like to see goblin kind treated by wizards as equals, bloodshed is not the answer. When I said as much, they turned on me, struck me till I nearly passed out. Took my carts, my belongings, even that which is most precious to me, my paintings. You mentioned that your paintings were taken. Are you a painter? I am. Megértszi ez a It's Ranrock. my calling, though most would think it an unusual Elég path sok for a mindent goblin. feldúl. Most of my family work in metal, or associated with Gringotts. I'd So wager true. my finest brush that Ranrock's lot have no appreciation for any of my work, and it'll be tossed aside for kindling. Without my carts and my livelihood, who knows when I'll be able to paint again. I'm sorry this happened to you. I shall certainly keep an eye out for your carts. That is very kind of you, but I think they took them to their camp southwest of here, just past some ruins. Too dangerous to try and retrieve them. I did enchant the carts to return to me if I ever lost them, however. Slim though the chances may be, I'm holding out hope that some of what was taken is returned to me. It was nice meeting you. I wish it had been under better circumstances. El kell mennünk a Goblin táborba. De nézzük már meg itt, hogy mik vannak. Seems a pleasant enough little place. Revelio. Van egy pár cumó. Ja igen, az meg csak bent. Akkor egyelőre ezt... After what Ranrock did to that goblin banker at Gringotts, I shouldn't be surprised at what happened to Arn. Átfutok gyorsan a táborba. Ott vannak gonoszok. Thornblack Shooter. Ha, be kell gyújtani a bókot. Ezt nem szeretjük. Nekem az semmi nem szerető, hogyha begyújtod. Incendio. De nagyon nem. There's a victory that came none too soon. Ugh. Ott az aragog. Ez egy szongáriai cselőpók volt. Tudom. Láttam a szemén. Úgy nézett. Én nem láttam a szemét, de jó van. Elhiszem neked. Kácski. Itt is lesz valami, itt is van bók. Incendio. Bok.
Meg lett a fit, meg. Azaz. És ezekkel is valószínűleg kapunk majd valamit. Biszvákom. Ki ez az írás tudó? Revelio. Micsoda ez? Hybridian Black Scale. Ez egy sárkány pikkely. Mondja, hogy hibridé fekete, egy hatalmas sárkány, ami 9 méterre hosszúra is megnőhet. Egy nagy durva pikkelye, ami valószínűleg egy ilyen bestiához tartozott. Archie Bickle-nél van egy ilyen rejtek helyén. Tényleg vajon ebben lesznek sárkányok? Ilyen benga nagyok? Ugye egyet már láttunk az elején, de hogy harcolni is lehet majd velük? Ezt nem vágom. Incendio. Van is, tehát gondolom, igen. Incendio. Majd kiderül. Protego. Stupid. Én nem jártam direkt utána annak a játéknak, minden élmény új adó voltam. Incendio. Hol tetted? Na most nem sikerült a... de most mondja Voodoo, hogy lehet. Köszi. Akkor... ezt is megtudtam. Kecskével mi lesz, ha elvarázsolom? Meggyullad. Incendio. Arany. Egy jó kis birka pörköltöt fogsz mindjárt csinálni. Beszarsz. Tűzálló a kecske. Past the ruins. I'm on the Küldtek right valami track. tűzgátlóba. Egy. Nem baj, jön ez a challenge. Még itt is látok párat. Nem, ezek gonoszosok. I dream of making a better world for me. Protego. Stop messing around like a bellywig! Így What haver. have you done? Ez de szép volt. Az Avoiding our problem. szarul esetett. Biztos, hogy nagyon kellemes tud lenni, amikor ide csapkodod a másikat. You dare say what's that? Várj, kell egy stupid fight. Így. It's shameful what you've done to helpless beasts. Próbál megcsinálni ezeket a feateket is. Ha már egyszer feldobálja. Még mindig gomba. I didn't touch your helm. But thank you for making me the first object of your suspicions. An encampment. This must be it. Ha? Not quiet enough. Protego. Stupid trick. Az mivé változott? Csúnyálva. Eléggé. That's all. I work. Incendio. Jó van, There's more kezdek than one way to ráérezni. enter. will regret not joining us. He doesn't Hogy tudod? now. He'll be made even more of an example. We should have killed that traitor arm when we took his cards. Bír. Protego. Ranrock will unite us!
I won't rest until you're dead. If you are there. You do that! I won't rest until Ez kipukkant. dead. Protego! Én nem a piros ellen nem tudunk védekezni. Ja. Be is néztem. Új. Incendio! Ezek elkennek? Csúnyán van. Ezek lehet elkennek. Yes. Egy ilyen kis gombát. Hát jó lesz. Jaj. Levioso! Much too slow. Incendio! You don't believe you can defeat me, do you? Incendio! Protego! Your spells glance off of me. Na. A legkisebb életet sikerült elkapnom. You can't stop us. I've been Levioso! Enjoy suffering, do you? You won't last long. Not quick enough. Levioso! That's your best. Not quite. Levioso! I will not. You should have fled when you had the chance. Ouch. Ezt benéztem. Remélem minden kezdjük. Sem kell sokat backtrackelni. Looks as if there's more than one way to enter. Ja. How many of you are there? One less human to worry. Elvileg lehet. Be lehet. You've been paying Mosolni attention is. in defense against the Dark Master, I Pity. Not quite. Ilyen láthatatlanná teszed magadit valóban. It's dry. Yes. Igen, hát azt már elbalváztam, úgyhogy hagyjuk. see. Soda! You are terribly Levioso! Prepare to surrender now. Incendio! Oh, that was meant Levioso! You won't stop me. Levioso! Are you quite finished? Rock won't be stopped! Sad. Really, it is. Mindjárt vannak. Put me down! Az. Használni kell az Ancientet. Az elég nagyot Will üt. not go well for you. Azaz, még egy megvan. I feel as though you're not even trying. Hát csak az egy van? Aha. Pont nem látok rá. Always on the defensive. Levioso! Ezt tőle is láttam. Ne, most kiesett. Volt még egy itóka. Gyere, papa. That was quite something. Now, to free Arn's cards. Jó. Ezek szerint megvan mind.
Revelio. Hol a dolog? Ki kell szabadítani a kocsit. Valahonnan. Van itt egy csomókocsi. Gép, kocsi. Mik ezek a bogyek? Ja, lehet ezeket neki tudtam volna Revelio. Licinlabdák. dobni, igen. Eléggé úgy néztek ki. Accio. De basszus, ezzel kellett volna elhúznom. Nem is a levél szóval. A dolgot. Nem baj. Jó, majd visszamegyünk, aztán megpróbáljuk azt is. Ezt ide? Nem. Revelio. Mik ezek a baszok itt? Revelio. Ja, jó van. Totál hülye vagyok. Quite an enchantment. Jaj. The carts are returning to arm. Ide voltak bezárva. Te, az egyikre üljünk már fel. Nem? Nem lehet? Nem. Azért se. Pedig elvihetne. Jó, van, nem viszel. Akkor ott rohadjon meg. Á, ott is fog, elhiheted. Ugorj erre rá. Nem, megáll, ha ugrok. Ó, Nem merek oda menni. Wolfok. Igen. Kevés a healing löty, úgyhogy nem megyek oda. Eight legs is simply too many. Az micsoda okosság. Na viszont itt is van egy barlang. Ha már erre járok, azt megnézem. Vagy nem itt van? Itt van. Ott a kísértet. Azzal nem lehet beszélni. És lépkedett, csak így lebegett, vagy így csúszott, vagy nem is tudom, minek mondjam. Revelio. Accio. Levioso. Úgy néz ki, ez sincs még varázslatunk. Lehet mégiscsak a főszálat kéne egy kicsit nyomni. Feloldjunk minden varázslatot. De majd kiderül. Viszont itt az uramhoz menjünk már be. Hello, Mr. Semi. Felugrottam a portékára. What do you have for sale? What can I help you with? Lefektetem a dominancia alapjait.
yes, a wonderful choice. I hope to see you again sometime. If you're Mit here for kapunk my Ántól? wares, Arn, I have good news. Your carts are on their way back. I don't know what to say. Any hope I have of getting my belongings back was quickly fading. Ramrock's lot called me a fool for believing in the good in wizard kind. Thank you for proving them wrong. Geci nehéz The volt. ones I faced were determined to make things difficult. Oh, I'm glad you're all right. Oh, I can't wait to have my things back, especially my paints. You know, you've inspired me. I've been dealing with witches and wizards for years, and we've always got along just fine. Perhaps my next piece will be a tribute to all that is good between us. Kapunk egy csecseképet. What a nice idea, Arn. I wish you luck with it. Oh, I can't wait to get started. Thank you again for all you've done. Szívesen. All the best to you. Ez milyen jó izé. Legionárius. Show you my wares. Legionárius sityak volt. What are you up to now? Beszéljünk akkor Nettivel. It is good to see you, my friend. Hello, Natty. How are you? I hope you've recovered from our rather eventful trip to Hogsmeade. I am well, but I have been worried about you, my friend. With Ranrock and Rookwood and Harlow after you? I'm all right at the moment. We did not speak about it at the time, but I am hoping now you might tell me why they were looking for you. Kicsit tartsuk még a titkot? Vagy kikotyogjuk, hogy mi legyen. Tartsad meg. I've Yeah, never met I'm on Rookwood you. or Harlow. Perhaps they mistook me for another student. A bit odd. The two of them pursuing a Hogwarts student so intently. But whatever the reason, you were clearly in danger. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us, to all of us. Which is why I wanted to speak to you. I realized something that day in Hogsmeade. You displayed such courage fighting that troll, and Serona wasn't intimidated one bit by Rookwood and Harlow. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Nem értek Men like kiállnia. Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matibili land. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. Good. Rookwood and Harlow are a dangerous pair. And the fact that they're Nem working with csodálom, hogy Ranrock, eljöttek onnan, ezt ki se All the tudom more mondani. reason they must be stopped. Rumor has it that Matata Billy Theophilus Bellend. Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. that may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right, but how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Azért vannak itt Be orvadászok. on your guard. Off on another I adventure. beg your pardon. How dare you threaten me? What's going on here? Hirtelen megijedtem, hogy az a szitakötő kiabál itt nekünk. Nem láttam, hogy ki volt az. They must have come this way. Think! Ilyen jó kis muzsika megy a háttérbe. I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. I do not have time to... Victor Rookwood don't give a doxy's nip back your time. Oi! Speak of the devil.
Mr. Rookwood would like a word with you. A student? You can't be serious. Enough out of you. Leave her alone. Nézd már, ezek be akarnak csicskítani. You there! Rábasztak. Szemetek. Incendio. Rájuk gyújtom a bugyiukat. Az se rossz. Hoppá, az micsoda? I'll watch the light go out of your eyes. Voodoo doktor. Na, gyönyörű. Mondjuk ne bassz. Nekem kell az a kutya maszke. Stop right Hol now. néz ki? All right, we can hold them off. I'm not going anywhere. Rájárt a sötét oldalra. You'll take this. Figyelj, ott van a kőkemény sztiló. Nekem az kell. Hold still. Nice drive. Incendio. Accio. That's just careful. Coward! Elfelejtettem a piros pajzsot, mivel lehet feloldani. Na mindegy, úgyis jó. Just happened. I've never been accosted in such a manner. Így is So sikerült. close to Hogwarts. Itt is van ilyen baszat. Revelio. Remélem megmondja a néni, hogy mit csináljak vele. You all right? I am, thanks in no small part to your excellent defensive Rend a skills. hajadra. Care to tell me why two Ashwinders were ready to dispatch fogja mondani. me to get to you? Ashwinders. Victor Rookwood's thieves and Mondja néked. extortionists, his little cronies. They seemed quite keen on you. It's a long story, but thank you for your help. Well, you've avoided them for the moment. Priya warned me things were getting dangerous. Best get moving on my research before they return. Ki ez a You Priya? mentioned someone named Priya. Yes, my wife. She's the one who piqued my interest in Merlin. Gave me a book when we were students at Hogwarts. Typical hard-working Hufflepuff. Brilliant potioneer. Has her own shop in Nocturne Alley. She's a travelling vendor. Hears what's going on in the Highlands before I do. Onnan kellett volna tudnom, hogy a feleségedről beszélsz. Így előhúzza a zsebébe, mintha ismernem kéne. You're a researcher. Ez az. Nora Treadwell at your service. Historian and archaeologist specialising in Merlin's work and life. I thought that Merlin and the tales about King Arthur's court were a myth. Mere myth. You're lucky Sir Cadogan didn't hear you. Chatters on endlessly about his connection to Merlin from his portrait at Hogwarts. Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Fixtures. These vine-covered pillars, dozens of them, all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. Merlin Marte kár volt. Mik ki nem derülnek? I can see why you're so interested in Merlin. I'd be keen to know more about the trials. Well then, I'll let you in on a little secret. No one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that Mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Mallowsweet. Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has a symbol in the centre. That started me thinking, what if... The Mallowsweet is meant to be placed at the center of the symbols. Precisely. Azt a gyógynömét kell odarakni a We can see közepére. what comes of our little hypothesis. Viszont eddig még nem I találtunk brought a olyat. trunk chock full of Mallowsweet with me. It's just over there by my tent. Na, de a néninél van. Elveszük a övét. This trunk. Hagyd el. Yes,
take plenty, even if you already have some. I have the mallow sweet. Lovely. Now, Ja, de notice lehet, the hogy ebből vines on már these talál. pillars here. Várjál. Lehet, hogy ebből már van. Igen, volt 3. Nem emlékeztem, hogy ez az. Stone swell on the ground. Each trial has these features. Place the mallow sweet on the swirl, and we'll see what happens. My word! Did you see Wow. that? The vines disappeared. Meg kellett should I do now? fűszerezni a fődi pizzát. This Beindul. is uncharted territory. I am Földi curious pizza. about these pies. Ráraktam az oregánót itt a kőpizzára, az jó lett. Finom lett. A finomnak nem mondanám, inkább zöld. De most mi? Revelio. Ó, Incendio. Spawn 4. Nem? De, The flames Yeah. make the pyre sink. nem voltam túl közel. Incendio. Úgy. Három kellett csak? 3 kellett csak. Yes, how beautiful! What a day! Aj, de szép kis kerti Hardly küllő. believe it. Virágbú van a pagoda. Az pagoda, igen. Ez nem jutott eszembe. I take it we can call that a success? A földi We pizzába can gyökeredzik. indeed. However, I now have even more questions. How does it work? I must review my notes. I may have missed something. Are all of the trials like this one? Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require mallow sweet, which you can find in Hogsmeade should you need more. I really must be off. Such a pleasure to meet you. And do be careful out here. Now, I've got what I needed. I shall return to the safety of my notes and books. Csak Hogsmeade-be lehet találni. Az annyira nem jó. Ja, viszont ezeket kell megcsinálni, hogy több felszerelést tudjunk magunknál tartani. Aha. És el kell mennünk majd Ollivanderhez is. Kapunk valami upgrade-et a motyónkhoz. Remélem. Hello. Can I help you? Oh, thank did it. goodness. Yes. My name is Grace Pinch Smedley. Of the Bath Pinch Smedleys. I was hoping someone would come along soon. I was about to defy my father's wishes and would never have forgiven myself. You see, I need to retrieve something Haverkodsz from the ezzel a bottom of the lake. mardekárossal. Might you be the one to help me? A kígyó. Kell neki valami víz alatti. Mindjárt megnézzük. Diving into the lake sounds like an adventure. Tell me more. Splendid! Precisely the response I'd hoped for. What do you need help retrieving? Years ago, my grandfather, who fancied himself quite the astronomer, set sail from Hogsmeade Station for what was meant to be a quick stargazing cruise with my grandmother. They never returned. I'm so sorry. A mamót kell What kihozni. happened to them? We can't be sure. Tó alól. We only know that neither they nor their boat made it back to shore. They were presumed Úgy drowned. néz ki. Father Mondom. was so distraught that he forbade our family from setting foot on or in the Black Lake ever again. A treasured family astrolabe vanished with them that night. If you could dive down and retrieve it, I may be able to bring my father some peace. Ja, felhozzuk. It sounds dangerous, especially for something of mere sentimental value. I understand. But I'd be forever grateful. Of course, you may discover much more than the astrolabe. Anything else you found would be all yours.
I've cross-referenced the vessel's last alleged location against the lake's topography, depth charts, and tide schedule. My best guess is that it's just over there, about a furlong from the dock. It would be wonderful to have my grandfather's astrolabe back. I do Azt hope mondja, you find nincs, the nincs astrolabe. messze. It would mean so much to our family. It sounds as if her astrolabe is just northeast of the dock. I should dive down and see. Ha? Most összevizezett azt a jó kis szellemizét. Talált. Nem baj, majd megszárad. This must be where the Pinch-Smedley family astrolabe is. És felejtettem, mivel lehet lebukni. Csak így. Ahol bugyog. Aha. Cilinder. Bele kell menni a bugyborékba. Ha megvan az astrolabe. Nem tudom, hogy mi I az. should let Grace know that I found her family astrolabe. Azt én sem. Tele van már megint a gear slot. Csudi-mudiba. Van valami bénaság? Mahagóni finger lesz. Nem, ezek elég jobb. Szemüvegeket eladtam. Sál, hát a sál az nem kell. De az kell, ami víz alatt van. Kulcsi. Megkerült a víz alá pulcsi. Meg cilinder. Elmerült a mamával meg a papával együtt. Ja, értem. Rábkötött pulcsi. Tök jó, már felveszed, akkor olyan elektromos kisülések lesznek, hogy ez csak növelni fogja a varázslatodnak az erejét. Villámvarázslat. Mondod. Igaz, hogy mindig téged fog megbaszni első körbe, de ez van eléges. Hello, Grace. I followed your bearings on a dive in the Black Lake. Oh, how incredible! Did you find the astrolabe? I did. I hope it makes your father happy. It will. I can't wait to see his face. Thank you so much for doing this for me. And for my family. You do well to keep an eye out for more spots to dive. A diver of your caliber is certain to find all sorts of things down there. Thank you again. And I do hope you keep diving. You certainly have a knack for finding treasure. De csúnya egy maszkot kaptunk ezért. Na de basszus, itt is merülhetek. Nézzük meg, mit akar az Ollivander. De tudunk amúgy is gyors utazni. Náj. Aminek hívják ezt. Hogy micsoda? Hopponálni, vagy mi a fasz. Ja, igen, hopponálni. Ez is questet ad.
Na, mindegy, nézzük meg. Good of you to come. My friend, Professor Fig, speaks highly of you and your resourcefulness. He was vague as to details, but mentioned your having tracked down a difficult-to-find book. I wondered if you'd be willing to do a little detective work on my behalf. Of course, Mr. Ollivander. Sounds most up my street. Wonderful. You see, about a century ago, an heirloom applewood wand with a fairy wing core went missing from this very shop. My great-aunt suspected a student named Richard Jackdaw. He'd been serving as an assistant here and suddenly vanished. Richard Jackdaw? Like the bird. In fact, he was known to frequent the Hogwarts Owlery. We searched there, of course, but found no wand. We did find a series of statues similar to Jackdaw's. I'm certain they're a clue, but I cannot figure out where they lead. Jackdaw was last heard tittering about some pages with a map he'd stolen from Peeves. As you can imagine, the poltergeist was less than helpful. Rigókat kell keresnünk. Ellopott valami oldalakat a Peeves-től is. Surely you could continue searching the owlery. One would think. However, the headmaster does not take kindly to an old wand maker loitering about the place. Can't say I blame him. Also, I have perhaps been looking for too long. I feel a fresh set of eyes and a bright mind like yours is sure to solve this riddle. Is there anything special about the wand? Oh yes, it's terribly special. But not in the way you might think. It won't grant special powers to the caster, no. Nothing like that. But it will ease the hearts and minds of the Ollivanders to know of its return. And that power is immeasurable. A nyugi pálca. Biztos rákcsálja az öreg, amikor stresszes. Why would the thief have taken the wand? I must admit I have no idea. From what I can gather, he fancied himself an adventurer of sorts. Always looking for trouble. In fact, after he went missing, rumor had it his ghost was seen in Hogsmeade. Never heard much about him after that, but it seems as if his adventurous spirit may have got the better of him. Perhaps he thought that the wand had some special power simply because of its esteemed lineage. Astonishing how misunderstood the art of wand-making is. I'll have a look for you. You've certainly given me plenty to go on. Oh, you've brought hope to this old wand-maker's heart. Professor Fig was right. You are a remarkable student. Tényleg olyan mi lehet olyan extra abban a varázspálcában? Hogsmeade, here I come. Csak kiderül. Lehet, hogy gyors utazni kéne megint. De mindig elfelejtem, hogy nem kell odafutnom. Szeretsz futni. De lenne egy házi sárkányod, akkor simán elrepülnél vele. De nincs. Igen, az a baj. Aha. Hát ez meg micsoda valami varacskos? Az a Hogsmeade-nek az ikonkája. De mindjárt szerintem itt lesz a legegyszerűbb, hogyha itt keresek valahol egy gyors utazót. Aha. Beast Classroom. Az egész közel volt. Oda fő kell menni.
Ja, az a... az Owlery. Nem tudom, hogy ez hogy van magyarul. Bagjászat? Valami olyasmi. Sólymászat, ami bagyokkal csinálsz. Ott megy. Ott fut a bagoly. Az nem The sajom statues volt. Mr. Ollivander mentioned must be upstairs amongst the owls. Elég kerek feje volt. Én vagyok a vaksi. Ez Mondjuk Solyomnak kerek feje volt. Bagolynak meg vékony. Ilyen volt-e? Ez volt. Ó. Ezek ilyen gírhes bagyok. Azt nézem, mondom. Le vannak fogyva. Hozzá van nekik valami kukacot, vagy valami szegentsétleneknek. De potkányt eszik. Megeret. Hát akkor patkányt. Hát nem Akkor lakik, lehet... nem ez lakik a az baj. jól a kulatszal. Hát ez a baj, lehet, hogy csak kulacot I'm kapott. I'm just here to help a friend. Van itt Ezek minden. mondjuk szépek. Where are those statues? De szép állat vagy te. Kérdően néz, hogy te mi a faszt keresel itt. I recognize those handles. The summoning Ahogy charm should do akarsz the itt. trick. Accio! Ez egy vicces volt, így egyszerre néztek így balra. Ha? Megvan egy... az egyik rigó. Empty perches. Could be the right size for jackdaws. Or statues of jackdaws. Nothing. No statues here. This'll do nicely. Mi volt? Oregano. I'd best keep looking. Aha, még egy. Ide kell ezeket rakni? Accio! Here's a welcome surprise. Nincs. Több nincs. Ja, följebb is van. Aha. Birds aren't Azt nem afraid of láttam. heights. Perhaps I should look a bit higher. Ja, a madarak nem félnek, de én fosok. Ne legyen túl magasan. Ez mi csudi? Ez egy treasure map. Kincses térkép. A map. It doesn't appear to be connected to the missing pages. Best hang on to it for now. Hol az a lap? Az előbb itt repült egy lap is. Levioso! Ezt is megcsikizzük. Add ide a lapodat. Accio! Lapozni akarsz. Nothing. I'll do that, thank you. No statues here. Accio! Az egyikből kiesett valami kekebogya, meg ebből is. Ja. Itt van még melletted is. Hogy volt. Ja, van itt még fel. Gyere csak ide. Lapocs. Nothing. Kérdezzel akartam, hogy hova mész. Véletlen volt. Statues here. Accio! I'd best keep looking. This'll do nicely. Here's a welcome surprise. Jaj. Nem jó helyen van ez a létre. Aha, ott még van egy ilyen kula. Nothing. Nekem ilyen cumira hasonlít, de mindegy. Lehet kula is. És itt tele lesz minden rigóval. 1, 2, 3. Rigófitty. Még egy volt nálam, azt miért nem dobta be? Revelio. Leesett?
van az összes. Itt mutatja is. De nem látom az utolsót. Nem már, hogy full leesett. Most láttam volna, mint hogy leesett volna, de lehet. Revelio. Nem akadt volna valahol, vagy mi? És azt nézem, már több ilyen kiúszható cuccot nem látok. Revelio. Vagy nálam van, és csak nem akar. De nem triggereli be. Nincs benne az inventorimban? Nincs. Lehet, hogy ez még fönt lesz valahol. Valami rejtek helyen? Nézd be. Mennyire egyértelmű helyen? Ott van egy... Beszarok. Figyeld, abban lesz. Persze. Telibe szopatott. Na, én sem láttam, hogy lett volna még ott. Egy tornádó lett. Nem volt túl meggyőző ez a kiabálás. Elég fura volt, igen. Ja, ez meg elvesztette a fejét. Could it be? Has someone solved my puzzle after all these years? Well done indeed. Good news. If you've got something to hide, you found the perfect spot. Richard Jackdaw, at your service. Wait, Jackdaw's a Richard choker? Jackdaw. So Mr. Ollivander was right. He wants his family wand back. Goodness, I'd forgotten about that wand. I assure you I don't have it on me. I'm almost certain I dropped it the moment I was beheaded in that cave. Oh, it was sheer folly to follow that map. What map? Ridiculous, really. Found it on some yellow-dulled pages Peeves had pilfered. Thought I could impress a girl. But that's a story for another day. So, you stole a wand and then followed a map on some pages that you took from Peeves and followed that map to your doom. Odd to hear it all reduced to such absurdity, but yes. Why do you care about some old wand? I don't really. Ollivander does. It's the pages I'm after. Might they be with the wand in the cave? Indeed. Say, here's an idea. Why don't you meet me at the edge of the Forbidden Forest? I'd be happy to show you where to find them. Elvileg úgy halt meg a csóka, hogy követte a térképet, és akkor halt meg. De miért? I think I can guess how you died, but who did it to you? I was having a look about when I suddenly sensed a refreshing breeze, after which I felt, well, lightheaded. That's all I remember. Hence, if you do visit the cave, be prepared. I can't tell you what for specifically, but you seem a perceptive sort. Beware a light breeze. Figyelnünk kell a szellőre. Why would you steal Mr. Ollivander's family Azután esett le az ő The family feje were is. always going on about how special it was, so I took it. Who could resist? Sadly, it wasn't special enough to save my neck. I fully intended to return it once I learned it was only special for sentimental reasons, but as you can see, I never got the chance. How is it possible to steal from Peeves, a poltergeist? I didn't steal the pages from his ghostly form. I merely found them in his wake of destruction. He's got a penchant for wrecking things. Books, bottles, suits of armor, whatever's likely to cause the most chaos. I doubt he even noticed they were gone.
If that's the only way for me to get those pages, I'll meet you there. If you don't mind the sight of my decapitated skeleton, the wand and the pages are yours for the taking. Vajon megtaláljuk a hulláját? Eddig elég sok halál volt, de hulla még nem.